Sziasztok, Barbie vagyok, és majdnem 2 éve élünk Portugáliában. Azért indítottam ezt a csatornát, mert rengeteg szép emlékünk és élményünk van, amiket szeretnék megőrizni, és közben megosztani másokkal is. Imádok fotózni, videózni, drónozni, és már nincs annyi tárhely, ahol ezeket tárolni tudnám, úgyhogy gondoltam, hogy ezeket itt a YouTube-on gyűjtöm össze. Ebben a videóban az Altéban tett látogatásunk emlékeit gyűjtöttem össze. Alta egy kis portugál falu Algarve-ban, Algarve dimbes dombos részén. Mi különlegessé teszi, az a 2 híres forrása, a Fonte Grande és a Fonte Pequeña. Ezek a források pedig az Alta folyót táplálják, ami pedig a falu végében egy kb. 24 méter magas vízeséssel omlik egy tavacskába és folyik tovább. A mi túránk is innen indult, azaz a plébános Zuhatagától. A vízesést autóval nagyon könnyű megközelíteni, és már a parkolóból önmagában csodás a kilátás. Innen a parkolóból egy kiépített lépcsőjárat vezet lefelé, ami, hogyha jól számoltam, akkor ilyen 169 vagy 170 lépcsőfokból áll. Viszont van egy másik útvonal is, egy pici kerülővel, ahol sima talajon is le lehet menni, és nincs lépcső, így bringával vagy motorral is könnyen meg lehet közelíteni, viszont az emelkedő része visszafelé nekem nagyobb kihívást jelentett, mint a lépcső megmászása. Preso numa água cheia, a concha fugindo do som. Já beira de sumir, afundo na maré que vem. O motorista me sorrige de ver parece simples. Dia para ser feliz, tirando um tempo soprano, a casa que perde pis. Vendo fim preto branco e as nuvens a passar no seu flutuar. Miután kigyönyörködtük magunkat a vízesésnél, a folyó irányával ellentétesen haladva kezdtük felfedezni Alta részeit, így a következő megállónk a Fonte Pequeña, azaz a kis forrás volt, ami a helyi pézsmakacsák közösségének törzshelye. Nagyon barátságosak voltak, úgyhogy vettünk nekik egy kis galambeleséget, és bandáztunk velük egyet a folyóparton. Olyan, mint egy kiskutya. Igen. Vess már neki valamit. Nem, hát abból. Ebből? Adok neked. Ő eszik, de te tőlem kapsz. Ki van pontva? Hol? Ki, persze, ott a végén. Hogy jön a nagy, én tőle félek. Igen. Nem. Ki kívánják tőle? Ide rakok egy kis. Új, rám, csak. Új. A mindenit. Hallod? Romániában rokonokkor így láttam el. De mit csinál? Felugrik rád. De ő a kezemből akar enni. Ugye? Türelmetlen vagy. Türelmetlen. Szerintem ő okos, és rájött, hogy kézből sokkal nagyobb mennyiséget tud benyakalni. Nem, mert mind megfogni. Oda néz, hogy jön. Nézd meg! De ne csipkedjél! Nézd meg, vannak még éhes társaim. Na, hát de megeszed a kezemet is. Torkos szombat van.
Miután mindenki alaposan jól lakott, és megpihentünk kicsit a kacsák társaságában, tovább indultunk a felfedező sétánkon. A hegyek ölelésében a folyó mentén a Fonte Grande, vagyis a nagy forrás irányába haladtunk tovább, ami a folyószakasz egy újabb arcát mutatta nekünk. Megérkezve a kiépített folyómederhez, nekem nagyon tetszett a középkori várkert hangulat, bár azt egy kicsit sajnáltam, hogy a tölgyfák még nem rügyeztek, és hogy a folyó vízállása most egy kicsit alacsony volt. Viszont összességében nekem nagyon tetszett a hely atmoszférája. A folyópont mellett kiépített grillezőhelyek vannak, amiket teljesen ingyen bármikor bárki tud használni, de ezen a részen egy büfé és egy étterem is van, amik közül most csak a büfé volt nyitva, mert az étterem csak a nyári szezonban üzemel. A kiépített rész végén, az erdős rész kezdetén pedig a helyi állatközösség egy másik kulcsfigurái, a macskák laknak, akiknek ezeket a remekbe szabott kis házikókat készítették a helyiek. Itt Portugáliában egyébként minden lakóközösségben helyeznek ki a cicáknak ilyen macskalakásokat, ami mellé rendszeresen tesznek ki nekik ételt és vizet is. Szerintem ez egy nagyon jó dolog. A portugálok egyébként is szívükön viselik az állatok sorsát. Sok önkéntes és állatvédő szervezet is gondoskodik az utcai macskák ivartalanításáról is, és az orvosi ellátásukról is. Ezek a macskaházak pedig segítenek abban, hogy a cicák egy központi helyen maradjanak, így könnyebb őket ellátni. Itt a Fonte Grandénál kialakított medár régen mosómedenceként is szolgálta, a helyi asszonyok használták ruhamosásra. És persze a folyó több részén is működött vízimalom is. Ma inkább grillezni, kikapcsolódni járnak ide az emberek, de rendeznek itt fesztiválokat, piacokat és szabadtéri előadásokat is, amiket erről a hatalmas lelátóról lehet élvezni. folyópartok felfedezése után pedig elindultunk a városka belsejébe, amihez az utunk elején exkluzív idegenvezetést is kaptunk. Figyelek? Igen. Lett egy kacsám. Szia, kacsa! Szia! Hello, kacsa! Erre menjünk tovább? Jön a párod, és itt van. Ez meg a te kacsád. Igen. Itt mutatja nekünk az utat.
Erre van a belváros kacsa, ne haragudj. Tudsz valami jó helyet? Étterem, ilyesmi. Mikor nyitnak? Mutassad, jól van, mutassad csak. Jön. Többen is jönnek utánunk. Ő megy elől, vezet minket. Nem tartják be a kacsák a közlekedési szabályokat. Hát lehúzódik, aranyos. Kezd el hűvös lenni. Szerintem felöltözök, hogyha esetleg megfogsz. Alte-Lulétól kb. 25 kilométerre fekszik, autóval bárhonnan egyszerűen megközelíthető, viszont tömegközlekedéssel elég nehézkes. Luléból azért indul buszjárat, de elég ritkán, szóval, hogyha esetleg ide látogatnátok, érdemes megnézni a menetrendet előtte. A városkában körülbelül 2000-en élnek. A helyiek főként mezőgazdaságból, olajbogyó vagy narancstermesztésből élnek, mézkészítésből, de vannak olyanok is, akik tradicionális portugál kerámiákat készítenek, és persze egyre gyakoribb a turizmusból élők száma is. A tengerparti városokkal szemben itt sokkal autentikusabb a portugál életérzés, ami az építészetben és a városka hangulatában is visszaköszön. A fehérre meszelt házak, a színes ajtók és ablakok, a macskakő, a nyugalom és az emberek kedvessége, na és persze a hihetetlenül szűk kis utcák, amik ráadásul nem is egyirányúak. Azt hiszem, ehhez a közlekedéshez sohasem tudok majd igazán hozzászokni. Alte főterére megérkezve elénk tárul a város egyik legrégebbi épülete, a 13. században épült templom. Nagyon szép, jellegzetes portugál, egyszerű vonalvezetésű templom. Sajnos ott jártunkkor épp nem volt nyitva, így a díszes azulejó csempéit most nem tudtuk megcsodálni, viszont az épület külseje és a templomkertből elénk táruló városkép is nagyon festői volt. A macskaköves tér, a körülötte álló házacskák, a virágok mind hozzájárulnak a falu bájához és a mediterrán hangulathoz. Mi is megálltunk itt egy pillanatra, hogy magunkba szívjuk ezt az életérzést. A napunk a főút melletti kávézónál zártuk, ahol a környéken megrendezett bringaverseny miatt most elég sokan voltak. Innen még utoljára megcsodáltuk az út melletti vízzuhatagot, és indultunk is haza. Remélem, ti is élveztétek ezt a kis virtuális túrát a macskák és kacsák és a források városkájában. Ha érdekelnek téged hasonló témák, akkor kövess be, legközelebb a Luléban tartott karneválról fogok hozni egy videót. Sziasztok!
cantarolar o sopro do mar, se aventurar nas preces daqui. Lá vem o sol, o pai da manhã. Lá vem o sol, o pai da manhã.